Mosolyod, nem is neked szólt, csak a társnak szántad. Mosolyod, csak szépen csiszolt ékszere volt szárnak. Mosolyod, csak villanó volt, belevívott vállad, s mosolyod, új divatot hord, hordja majd egy század. Mosolyodon úszott a hold, én felléptem rája, fényt mosolyod sugara szórt egy új tiszta tájra. Az amerikai magyarokhoz. Vándormadár, megy gazdagabb vidékre, a hervadni kezd völgy, liget, mező, de a tavasznak első mosolyára árván maradt vészkébe visszajön. Jön vissza híven, roppant messzeségből, nem tartja vissza semmiféle gát. Íme, itt a példa, barátim, nem lehet elhagyni végképp a szülőhazát. Jó, menjetek ki, a magyar hazátok nem adhat kincset, mert nagyon szegény. Keressetek pénzt gazdag nemzetek közt, műhelyben, gyárban, bányák fenekén. De ha ott künn, kedvez a szerencse, ha künn az ég vagyon bőséget ad, ó, jertek vissza gyűjtött kincsetekkel, dusabbá tenni e szegény hazát, s úgy éljetek künn ott az új világban, míg vándorlástok bús évadja tart, hogy hozzatok díszt nemzetünk nevére, hogy bennetek tiszteljék a magyart. Elég nekünk a pártok rút viszálya, íri gyűlölség, mérges bosszú vád. Szeressétek ti messze idegenben, nálunknál jobban a magyar hazát. Dolgozzatok kül, bátor munka révén ész finomuljon, edződjék a kar, de minden órán eszetekbe jusson, milyen kevés, ah, otthon a magyar. Számoljatok félénken össze minket, mint özvegy asszony szűkös garasát, és ne váljatok ki végképp. Ne tegyétek még koldusabbá e szegény hazát. Tudom, nincs párja vadni a garának, ő a vizek mennydörgő istene. Mégis nekem a tarpatag zúgása, ezerszer drágám, édesebb zene. Szívemnek drágább minden Red Rivernél a kicsi bodrog és partján a nád. Ezért kívánnám látni, újra látni, s mindig látni a magyar hazát. Vándorsasok, kit fészket raktatok kün, virágzó, büszke városok falán, ha bősz ellenség országunkra törne, azt is nyugodtan néznétek talán? Nem, nem. Tudom, ti akkor visszajöttök, rohantok mind az óceánon át, hatalmas héppel, víjogó haraggal, halálig védni a magyar hazát.